A kereszténység története egy mélyreható és összetett narratíva, amely átalakította a globális civilizációt. Egy kis zsidó szektából a római birodalom peremén kinőve a nyugat domináns hitévé és világvallássá vált. Lájkold, feliratkozás és oszd meg. Kezdjük! A kereszténység eredete a názáreti Jézus életében és tanításaiban keresendő, aki a római Júdea tartományban élt. Jézus a küszöbön álló Isten országát hirdette, hangsúlyozva a radikális etikát, a felebaráti szeretetet és a belső megtérést, az üdvösség messiásaként mutatva be magát, nem pedig politikai katonai vezetőként. Tanításai konfliktusba kerültek a zsidó és a római hatóságokkal, ami keresztre feszítéséhez vezetett. Paradox módon halála katalizátorként hatott a mozgalomra. A feltámadásába vetett hitet és a pünkösd eseményét, a Szentlélek leszállását a jeruzsálemi egyház születésének tekintik. Az első keresztények élükön Péterrel és Jakabbal kezdetben a judaizmuson belüli reformista szektának tekintették magukat. Az első századi Palesztina társadalmi és politikai olvasztótégely volt. Voltak kulcsfontosságú zsidó frakciók. A farizeusok, a törvényre helyezve a hangsúlyt, a szadduceusok, Rómával együttműködő arisztokraták, az eszénusok, sivatagi aszkéták és a zelóták, radikális Róma ellenes szárny. Jézus a szellemi királyságról szóló üzenetével mind a zelóták militarizmusát, mind a szadduceusok együttműködését szembeszállt, potenciális lázadó alakként pozícionálva magát Róma ellen. A templom ezt követő 2070-ben bekövetkezett lerombolása megszilárdította a judaizmus, rabbinikus farizeusizmus és a születőben lévő kereszténység közötti szakadékot. A kereszténység zsidó etnikai határokon túli terjeszkedése nagyrészt Tárzusi Pálnak köszönhető. Egy radikális megtérés után Pál a pogányok, nem zsidók apostola lett. Teológiája, melyet leveleiben fogalmazott meg, az Új Szövetség alapvető része, a keresztény hitet a kegyelem és a Jézus Krisztusba vetett hit vallásaként határozta meg, független a mózesi törvények betartásától. A jeruzsálemi zsinat körülbelül 50 évvel Krisztus után döntő jelentőségű volt. Az apostoli vezetők úgy döntöttek, hogy mentesítik a pogány megtérőket a zsidó törvény legtöbb követelménye alól, ezzel szabaddá téve a kereszténységet globális terjeszkedéséhez. Pál több missziós utat tett meg, közösségeket alapított Kis-Ázsiában, Görögországban és Rómában. Az első 3 évszázadban a kereszténység üldözött kisebbség volt. Szigorú monoteizmusukat és a császári kultuszban, a császár imádatában való részvétel megtagadását a római társadalmi rend fenyegetésének tekintették. Bár az üldöztetések változatosak voltak, mint Néró és Domitianus alatt, a legsúlyosabbak a Decianus 250. évvel Krisztus után és a Diokletianus üldözés 303. és 313. évvel Krisztus után voltak. A nehézségek ellenére a 3. század végére a keresztény közösségek szilárdan megtelepedtek a római birodalom egész területén. Az elnyomás ellenére a kereszténység tovább terjedt minden társadalmi osztályból vonzva az embereket. Az egyenlőségről, a kölcsönös gondoskodásról és az örök élet ígéretéről szóló üzenete különösen a szegények, a nők és a rabszolgák körében keltett visszhangot. A hit fokozatosan szerveződött, püspökök jelentek meg, a nagyobb városok közösségeinek felvigyázói, akiket presbiterek, papok és diakónusok segítettek. Ez a kialakulóban lévő hierarchikus struktúra rugalmasságot és kohéziót biztosította nehéz időkben. Róma, Antiokia, Alexandria és később Konstantinápoly városai fontos egyházi központokká, a jövőbeli patriarchális székhelyekké váltak. A fordulópont 313-ban jött el első Konstantin császár által kiadott milánói ediktummal. A Milviusi híd csatája előtti látomás vagy álom után Konstantin a kereszténység támogatója lett. Az ediktum jogi státuszt és vallásszabadságot biztosított a kereszténységnek a birodalomban, véget vetve az üldöztetéseknek. Konstantin nem csak legalizálta a hitet, hanem támogatásokkal, templomok építésével, például a római Szent Péter templommal és a jeruzsálemi Szent Sír templommal is támogatta és mentességet biztosított a papságnak. A hatalomra jutás 380-ban tetőzött, amikor Issi Theodosius császár a tesszalonikai ediktummal a niceai kereszténységet a római birodalom államvallásának nyilvánította, ami titkos szektaként indult,
az most a birodalmi hatalom ideológiai és erkölcsi alapjává vált. A legalizálás új kihívásokat hozott magával, amelyek közül a legfontosabb a doktrína meghatározásának és egységesítésének szükségessége volt. Az első évszázadokat teológiai viták, eretnekségek sújtották, amelyek veszélyeztették a hit egységét. A legjelentősebb az arianizmus volt, amelyet Arius Alexandria presbiterje hirdetett, aki úgy tartotta, hogy Jézus egy tökéletes teremtmény, akit az Atyaisten teremtett, de nem örökkévaló vagy egylényegű vele. Ez megkérdőjelezte Krisztus isteni természetét. A vita rendezése érdekében Konstantin 325-ben összehívta az első ökumenikus zsinatot Nikaiában. A zsinat, amelyen a birodalom minden részéről érkeztek püspökök, elítélte az arianizmust és megfogalmazta a niceai hitvallást, amely megerősítette, hogy Jézus Krisztus, Isten az Istentől, világosság a világosságtól, valóságos Isten az igazságos Istentől, született, nem teremtett, egylényegű az Atyával, homoúziós. Más fontos zsinatok az úgynevezett ökumenikus zsinatok, melyeket az ortodox és a katolikus egyházak is elfogadnak, továbbra is meghatározták a krisztológiát. Konstantinápoly először, 381-ben megerősítette a niceai hitvallást és megerősítette a Szentlélek isteni mivoltát. Efézus 431-ben elítélte a nesztoriánus vallást, amely túlságosan szétválasztotta Krisztus emberi és isteni természetét. És Máriát Krisztusnak nyilvánította. Theotokosz, Isten anyja, és Kalkédon 451-ben talán a legfontosabb, mivel meghatározta, hogy Krisztusnak két természete, isteni és emberi van, amelyek zavar, változás, megosztottság és elkülönülés nélkül léteznek együtt egy személyben, hiposztázis. A kalcedoni zsinat, miközben a birodalom nagy részének vitáját rendezte, egyben a kereszténység első jelentős állandó megosztottságát is okozta. A nem kalcedoni vagy ókori keleti ortodox egyházak, mint például az egyiptomi kopt egyház, a szír ortodox egyház és az örmény apostoli egyház elutasították a két természet kifejezést és egy miafizita formulához ragaszkodtak. Ezek a templomok annak ellenére, hogy a keresztény történelem szerves részét képezték, elváltak a császári egyháztól, amely ekkorra a kelet és nyugat katolikus és császári egyháza volt. Az ökumenikus zsinatok tanbeli meghatározásai nem ürességből, hanem az úgynevezett egyházatyák intenzív intellektuális és lelki munkájának eredményeként jöttek létre. Ezek a személyek létfontosságú szerepet játszottak a keresztény teológia megszilárdulásában. Nyugaton Jeromos körülbelül 347 és 420 között tűnt ki, aki a Biblia latinra fordításáért felelős, Vulgata, amely évszázadokon át a standard szöveggé vált, valamint Hippói Ágoston, 354. évtől 430-ig. Ágoston művei, különösen vallomások és Isten városa monumentális hatást gyakoroltak, formálva a nyugati teológiát az eredendő bűnről, a kegyelemről, a predesztinációról, valamint az egyház és az állam kapcsolatáról. Keleten a kappadókiai trilógia, Nagy Vazil, Nazianzoszi Gergely és Nüsszai Gergely kulcsfontosságú volt a Szentháromság és a Szentlélek tanának finomításában, lerakva az első konstantinápolyi zsinat alapjait. Ezek a teológusok nem csak az ortodoxiát védték az eretnekségekkel szemben, hanem a klasszikus filozófiát, különösen a platonizmust is integrálták a bibliai kinyilatkoztatással, megteremtve a keretet minden későbbi keresztény gondolkodás számára. Az egyházatyák korszaka tehát a kereszténység teológiai reflexiójának alapvető korszaka. Miközben a kereszténység tanításai megszilárdultak, a nyugat-római birodalom omladozott. Az 5. századtól kezdve germán népek, vizigótok, vandálok, osztrogótok hullámai törtek be és telepedtek le a nyugati tartományokban, melynek csúcspontja az utolsó nyugati császár megbuktatása volt 476-ban. E politikai káosz közepette a római katolikus egyház jelent meg az egyetlen stabil és szervezett intézményként. Sok városban a püspök volt az egyetlen fennmaradt tekintélyes személy. Róma püspöke, aki Szent Péter, az apostolok fejedelme utódjaként már korábban is tiszteletbeli elsőbbséget és lelki tekintélyt követelt magának, politikai és polgári szerepet kezdett vállalni. Illeo, akit Nagy Leóként is ismertek, 440 és 461 között kulcsfigura volt. Nagy erővel erősítette meg a pápai primátus tanát, amelyet a hatalom teljességének neveznek. A hatalom teljessége.
Tekintélye óriásira nőtt, amikor a hagyomány szerint 452-ben rávette Attillát, a hun királyt, hogy ne fosztogassa meg Rómát. Később Nagy Gergely 590 és 604 között megszilárdította a pápai hatalmat nem csak lelki kérdésekben, hanem Róma és területeinek igazgatásában is, tárgyalva a betolakodókkal és olyan missziókat küldve Angliába, mint Canterbury Ágoston missziója. Vele együtt Róma püspöke megszilárdította magát pápaságként, egy befolyásos tekintélyként, amely messze túlnyúlt Itálián. Eközben keleten a római birodalom bizánci birodalomként folytatódott. Fővárosa Konstantinápoly volt. Ott az egyház és az állam szorosan összekapcsolódott a cézáropapizmus fogalmának megfelelően, ahol a császár fontos szerepet játszott az egyházi ügyekben. Ez a hatalmi dinamikabeli különbség, egy független pápa nyugaton versus egy domináns császár keleten, elhinteni a jövőbeli megosztottság magvait. A középkor nagyjából 600 és 1000 között a kereszténység megszilárdulásának és terjeszkedésének időszaka volt. A szerzetesség, amely az egyiptomi sivatagban kezdődött olyan személyiségekkel, mint Antonius és Pachomios, nyugatra is átterjedt. Nursiai Benedek a 6. században alapította a Monte Cassinót és megírta Szent Benedek reguláját. Ez a szabály strukturált keretet biztosított az imádságon alapuló közösségi élethez, nem és munka labora. A bencés kolostorok nem csak a lelki élet, hanem az írástudás, a tudás, a mezőgazdaság és a klasszikus kultúra megőrzésének központjaivá is váltak egy széles körben elterjedt írástudatlanság és rendetlenség korában. Ők voltak Európa újra keresztényesítésének fő mozgatórugói. Az angolszász misszionáriusok, mint például Bonifác, elhozták a kereszténységet a germán törzsekhez Európa szívében. A vikingek, akik állandó fenyegetést jelentettek, végül a keleti szláv népekhez hasonlóvá váltak. A 7. századtól kezdve az iszlám felemelkedése és gyors terjeszkedése véglegesen megváltoztatta a kereszténység térképét. Az ókori patriarchális székhelyek, Alexandria, Antiokia és Jeruzsálem muszlim uralom alá kerültek, így Róma és Konstantinápoly maradt a kereszténység fő központja. A kereszténység kisebbséggé vált, de a Közel-Kelet és Észak-Afrika nagy részén tolerálta a hitet, bár idővel egyre növekvő nyomással és korlátozásokkal szembesült. Az iszlámmal való konfliktusok és interakciók uralták a későbbi történelem nagy részét. Míg a nyugat a barbárokkal küzdött, a bizánci birodalom egy súlyos belső válságot élt át, amelyet ikonoklasztikus vitaként ismerünk, nagyjából 726 és 843 között. A vita középpontjában az ikonok, Krisztus, Mária és a szentek szent képei istentiszteleti használatának jogossága és jogossága állt. Az ikonoklasztok, képrombolók, élükön több császárral azt állították, hogy az ikonok tisztelete bálványimádás, amelyet talán a judaizmus és a születőben lévő iszlám, az anikonikus vallások befolyásoltak. Az ikonodulok, képtisztelők, akiket olyan személyiségek támogattak, mint John Damascusi, azzal érveltek, hogy az ikonok használata teológiailag megalapozott, Krisztus megtestesülésén alapul, Isten láthatóvá tette magát Jézusban, ezért ábrázolható. A nikaiai második zsinat 787-ben az ikonofilek javára döntött, különbséget téve a következők között. Imádat, amely csak Istennek jár, és a tisztelet, a proszkinézis, tisztelet, amelyet a képnek adnak a képviselt szenttel kapcsolatban. Bár a vita újraélett, és hivatalosan csak 843-ban az ortodoxia diadala ért véget, ennek a konfliktusnak nem csak teológiai következményei voltak, hanem gyengítette a császári hatalmat és fokozta a Rómával való nézeteltéréseket, ahol a pápák következetesen ellenezték a császári ikonoklazmust. A római, latin, nyugati és a konstantinápolyi görög, keleti egyház között évszázadok alatt kulturális, nyelvi, teológiai és politikai különbségek halmozódtak fel. A főbb különbségek közé tartozik a nyugati fél latin nyelvhasználata és mélyen gyökerező germán-római kultúrája, míg a keleti fél görög nyelvhasználata és a bizánci hagyományokra való támaszkodása, teológiailag a nyugati fél inkább a törvényességre és az igazolásra összpontosított Ágoston hatása, míg a keleti fél inkább a teózis, isteni megdicsőülés és miszticizmus. A kifejezés nyugati kiegészítése a niceai hitvalláshoz.
és a fiamnak a Szentlélek felvonulását leíró és a fiú kifejezést a keletiek elutasították, és ragaszkodtak az eredeti formulához, hogy a Szentlélek csak az Atyától származik. Végül pedig a római pápa az egész egyház feletti egyetemes joghatóság primátusát követelte, ellentétben a konstantinápolyi pátriárkával és a többi keleti pátriárkával, akik csak a becsület primátusát ismerték el. Őt elsőnek az egyenlők között tartva, első az egyenlők között. Ezen feszültségek tetőpontja az 1054-es nagy egyház szakadás volt. A megbékélés sikertelen kísérlete után a pápai küldött Humbert bíboros kiközösítette Cerularius Mihály pátriárkát Konstantinápolyban. Cerularius viszont kiközösítette a pápai legátusokat. Bár az eseményt kezdetben nem tekintették véglegesnek, a kölcsönös kiközösítés, valamint a későbbi események, mint például a keresztes hadjáratok, különösen Konstantinápoly 1204-es latin keresztesek általi kifosztása, megszilárdította a megosztottságot, hivatalosan létrehozva a nyugati római katolikus egyházat és a keleti ortodox egyházakat. A késő középkorban, nagyjából 1000 és 1500 között a pápaság elérte világi és spirituális hatalmának csúcspontját. Az olyan pápák, mint Aybodedik Ince 1208 és 1216 között nem csak Péter, hanem Krisztus helytartójának is tekintették magukat, akiknek hatalmuk volt a királyok és császárok felett. Ez az időszak a teológia és a skolasztika virágzásának is tanúja volt, olyan személyiségekkel, mint Aquinói Szent Tamás, aki megpróbálta a keresztény hitet Arisztotelész filozófiájával szintetizálni. Lájkold, iratkozz fel és oszd meg! A keresztes hadjáratok akkor kezdődtek, amikor II. Orbán pápa 1095-ben az első keresztes hadjáratra szólított fel, hogy felszabadítsa a Szentföldet a muszlim uralom alól. A keresztes hadjáratok katonai hadjáratok sorozata volt, amelyekben ötvöződött a vallási buzgalom, a politikai ambíciók és néha a gazdasági kapzsiság. Bár a keresztes hadjáratoknak sikerült ideiglenes latin királyságokat létrehozniuk, örökségük összetett és gyakran erőszakos, állandóan feszítve a kapcsolatokat az iszlám világgal és 1204 után az ortodox egyházzal is. A középkor végén a nyugati egyház válságok sorozatát élte át. A fekete halál megtizedelte a lakosságot és mély teológiai kérdéseket vetett fel. A nyugati egyházszakadás 1378 és 1241 között során az egyház megosztott volt, és egyszerre akár 3 rivális pápa is uralkodott, ami súlyosan aláásta a pápaság tekintélyét és hitelességét. Ezek a belső problémák széleskörű reformvágyat keltettek, amelyet a hierarchia azonban nem tudott kielégíteni. A késő középkor intellektuális csúcspontját a feltörekvő egyetemek Párizs, Bologna, Oxford alkották, ahol a skolasztika virágzott. Ez a logikai és dialektikus szintézis által jellemzett módszer a keresztény hit és az értelem összeegyeztetésére törekedett. Aquinói Szent Tamás 1225 és 1274 között a vezető alakja. Mesterművében a teológia summája az arab forrásokon keresztül újra felfedezett arisztotelészi filozófiát használta fel a keresztény tanítások megalkotására és védelmére. Isten létezésének 5 bizonyítási módja, valamint a hit és az ész közötti különbségtétele továbbra is alapvető fontosságú a katolikus teológiában. A skolasztika mellett megjelentek a kolduló szerzetesek, ellentétben a kolostoraikban maradt bencés szerzetesekkel. Assisi Szent Ferenc, ferencesek és Szent Domonkos dominikánusok vezetésével ezek a szerzetesek lemondtak a személyes vagyonról és alamizsnán éltek, koldus és vándorprédikációnak és városi szolgálatnak szentelték magukat. A dominikánusok intellektuális buzgalmukról voltak ismertek és kulcsszerepet játszottak az egyetemeken és az inkvizícióban, míg a ferencesek a radikális szegénységre és Krisztus követésére összpontosítottak. Megjelenése felpezsdítette a vallási életet, és mozgó apostoli erőt biztosított az egyház számára az eretnekség elleni küzdelemhez és a növekvő városi lakosság szolgálatához. A reneszánsz megújult érdeklődést hozott magával az ókor iránt, és új hangsúlyt fektetett a humanizmusra. Johannes Gutenberg 1540 körül feltalálta a könyvnyomdát, ami egy olyan technológiai forradalom volt, amely lehetővé tette az eszmék, köztük a Biblia, példátlan mértékű terjesztését. A reformáció utáni igény 1517-ben tört ki Luther Márton német szerzetes és tanító révén.
Luther, akit mélyen aggasztott a búcsúcédulák árusítása és a katolikus egyház üdvösség teológiája, 95 tételét kiszögezte a wittenbergi templom ajtajára. Teológiája a következő elveken alapult. Egyedül a Szentírás, csak a Szentírás, azt állítva, hogy a Biblia a vallási tekintély egyetlen tévedhetetlen forrása. Sola fide, egyedül a hit, ami azt jelzi, hogy az üdvösséget csak Jézus Krisztusba vetett hit által lehet elérni, nem pedig jó cselekedetek vagy érdemek által, és egyedül a kegyelem, kijelentve, hogy az üdvösség Isten ki nem érdemelt ajándéka. Luther eszmének gyors terjedése, melyet a nyomtatás is elősegített, elindította a protestáns reformációt, amely végleg megosztotta a nyugati kereszténységet. További kulcsfontosságú reformátorok is felbukkantak, mint például Ulrich Zwingli Zürichben, Calvin János Genfben, akinek Isten szuverenitásának és eleve elrendelésének teológiája a református és presbiteriánus egyházak alapjává vált. Valamint Winnatic Henrik Angliában, aki politikai okokból házasság érvénytelenítése elszakadt Rómától, és megalapította az anglikán egyházat, amely fokozatosan átvette a reformáció elemeit. Ott voltak az anabaptisták vagy radikális baptisták is, akik ragaszkodtak a felnőtt keresztséghez és az egyház és az állam radikális szétválasztásához. A katolikus egyház válaszul az úgynevezett ellenreformációt vagy katolikus reformációt alkalmazta. A tridenti zsinat 1545 és 1563 között volt ennek a válasznak a sarokköve. Megerősítette a protestánsok által támadott katolikus tanokat, a hagyomány tekintélyét a Szentírással együtt, a hit és a cselekedetek általi megigazulást, a 7 szentséget, és mélyreható fegyelmi reformokat vezetett be a válságot okozó visszaélések kiküszöbölésére. A Jézus Társaságának, jezsuiták 1540-es megalapítása Loyolai Ignác által tudósok és misszionáriusok seregét biztosította, akik a katolicizmus védelmének és terjeszkedésének szentelték magukat. A vallásháborúk, mint például a 30 éves háború 1618 és 1648 között pusztító Európát pusztítottak és megerősítették a vallási megosztottságot. Kialakult Európa vallási térképe. Dél túlnyomórészt katolikus, észak protestáns, evangélikus, kálvinista és anglikán. Calvin János 1509 és 1564 között hatása a keresztény történelemre összehasonlítható Ágoston vagy Lutheréval. Alapvető munkája, a keresztény vallás intézménye 1536-ban jelent meg, majd 1559-ig átdolgozták, a protestáns teológia szisztematikus összefoglalójává vált. Lutherrel ellentétben, akinek a reformációja az üdvösséggel kapcsolatos lelkiismereti válsággal kezdődött, Calvin Isten abszolút szuverenitása köré igyekezett építeni a vallási és polgári életet. Teológiája, amelyet gyakran a tulip betűszóval foglalnak össze, a kálvinizmus 5 pontjára összpontosít: teljes romlottság, feltétel nélküli kiválasztás, korlátozott engesztelés, ellenállhatatlan kegyelem és a szentek álhatatossága. A teológián túl Calvin szigorú reformot hajtott végre Genfben, létrehozva egy egyházi struktúrát, lelkipásztorok, tanítók, vének és diakónusok, amely szabályozta mind a tantételeket, mind a közerkölcsöt. Ez a fegyelmezett és művelt szent közösség víziója a munkamorállal és az aszkézissel párosulva mélyen befolyásolta a korai kapitalizmus és a demokratikus kultúra fejlődését Skóciában, presbiterianizmus, Hollandiában és Észak-Amerikában, puritanizmus. Öröksége a protestantizmus egyik legmaradandóbb és földrajzilag legelterjedtebb ágának alapja. A reformáció időszaka egybeesett a felfedezések korával, amely a kereszténységet valóban globális színpadra emelte. Az ibériai hatalmak, Spanyolország és Portugália, amelyek buzgón katolikusok voltak, elvitték hitüket Amerikába, Afrikába és Ázsiába. Amerikában a katolikus hit olyan misszionáriusok munkája révén vert gyökeret, mint a ferencesek, domonkosok és jezsuiták, akik gyakran védték az őslakosokat a gyarmatosítók visszaéléseitől, bár ők maguk is részesei voltak a kulturális rákényszerítésnek. Észak-Amerikában a francia és spanyol katolikusok, valamint a puritánok, kvékerek és más angol protestáns csoportok sokféle vallási hagyományt alakítottak ki. Ázsiában és Afrikában Francis Xavier, a jezsuita egyház társalapítója hozta el a katolicizmust Indiába, Dél-Kelet-Ázsiába és Japánba. Kínában a jezsuiták, mint például Matteo Ricci,
A kulturális alkalmazkodás megközelítését alkalmazták. Megtanulták a nyelvet és tiszteletben tartották bizonyos konfuciánus szokásokat, bár ez később vitákat váltott ki, kínai rítusok. A protestáns missziók eleinte lassabban terjeszkedtek, de a 18. századtól kezdve lendületet vettek. Ez a földrajzi terjeszkedés azt jelentette, hogy a kereszténység már nem elsősorban európai hit volt, hanem megkezdte az átmenetet a világvallássá, bár az egyházi és teológiai vezetés a 20. századig nagyrészt Európában összpontosult. A 18. század hozta el a felvilágosodást, egy intellektuális mozgalmat, amely az értelmet, a tudományt és az individualizmust hangsúlyozta, megkérdőjelezve a hagyományos tekintélyeket, beleértve az egyházat is. A racionalizmus és a deizmus megkérdőjelezte a kinyilatkoztatást, a csodákat és a Biblia tekintélyét. Az egyház, mind a katolikus, mind a protestáns kezdetben ellenállt ezeknek az elképzeléseknek. A felvilágosodás azonban új hitformákhoz vezetett, mint például a pietizmus a luteránus vallásban és a metodizmus John Wesley vezetésével az anglikán vallásban, amelyek a személyes tapasztalatot, a gyakorlati áhítatot és a buzgalmat hangsúlyozták. Ezek a mozgalmak képezték a modern protestáns missziók alapját. A 19. század az intenzív protestáns és katolikus missziós tevékenység korszaka volt, amelyet a világ evangelizálásának vágya hajtott, és amely gyakran összefonódott a gyarmatosítással. Ez volt a missziók nagy évszázada. A felvilágosodás kihívása a 19. században felerősödött a tudomány fejlődésével és a történeti kritika Bibliára való alkalmazásával. A tudományos forradalom olyan személyiségekkel, mint Galilei korábban, és döntően Charles Darwin 1809 és 1882 között a természetes szelekció útján történő evolúció elméletével 1859-ben alapvető konfliktust generált a bibliai teremtés szó szerinti értelmezésével. A kereszténység megosztott volt azokra, akik kategorikusan elutasították a darwinizmust, szó szerintiek, és azokra, akik a tudomány és a hit összeegyeztetésére törekedtek, liberális teológia. Ez a konfliktus, amelyet gyakran a tudomány és a vallás közötti háborúként karikíroznak, a kozmológia és a bibliai tekintély mélyreható újraértékelését kényszerítette ki. Ezzel egyidejűleg megjelent a történeti bibliai kritika a német egyetemeken. Olyan tudósok, mint David Friedrich Strauss, például Jézus élete 1835. évben történelmi és irodalmi módszereket alkalmazott a bibliai szövegeken, az evangéliumokat nem tévedhetetlen szó szerinti történelemként, hanem a korai közösségek teológiáját és hiedelmeit tükröző dokumentumokként kezelve. Ez a gyökeresen új megközelítés aláásta a Szentírás hagyományos tekintélyét, és elindította a történelmi Jézus keresését, amely különbözik az egyház által hirdetett hit Krisztusától. Az egyházak reakciói vegyesek voltak. A katolicizmus óvatosan és gyakran elítélően reagált, például hibák tematikája Pius, a hagyomány és a tanítói tekintély védelmében. A protestantizmus polarizálódott. A teológiai liberalizmus a kritikát magáévá tette, a hitet etikai tapasztalatnak, nem pedig természetfeletti tanok összességének tekintette, míg a fundamentalizmus a 19. század végén és a 20. század elején militáns reakcióként jelent meg, megerősítve a bibliai tévedhetetlenséget és a hagyományos tanbeli alapokat, lerakva a modern evangéliumi mozgalom alapjait. A 20. és a 21. század eleje alapvető átalakulásoknak volt tanúja a kereszténységben, melyeket a globális dél robbanásszerű növekedése és a nyugat hanyatlása, az ökumenikus mozgalom és két világháború hatása jellemzett. A 21. századi kereszténységet alapvető földrajzi eltolódás jellemzi, súlypontja a szekularizált nyugatról a globális délre, Afrika, Latin-Amerika és Ázsia helyeződik át. A több mint 1,3 milliárd hívővel rendelkező és Ferenc pápa vezette római katolikus egyház a második vatikáni zsinattal 1962 és 1965 között korszerűsítette megközelítését, előmozdítva a liturgikus megújulást, az ökumenizmust és a modern világra való nyitottságot. Latin-Amerika egyik kulcsfontosságú teológiai mozgalma a felszabadítási teológia volt, amely a szegények előnyben részesítését és a társadalmi igazságosságot szorgalmazta, mélyrehatóan befolyásolva a jelenlegi pápaságot.
A keleti ortodox egyházak, görög, orosz, stb. A 7 ökumenikus zsinat hagyományának megőrzésére összpontosítottak, és a kommunizmus összeomlása után újjáéledést tapasztaltak, kiemelve a hangsúlyt a teózis és az ikonok tisztelete. A világ protestantizmusa a legnagyobb fellendülést a pünkösdizmusban tapasztalta, egy gyorsan növekvő mozgalomban, amely a Szentlélek közvetlen megtapasztalását hangsúlyozza, például a nyelveken szólást, és exponenciálisan terjedt a globális délen. Végül az Egyházak Világtanácsa által 1948. évben életre hívott ökumenikus mozgalom látható egységet keres minden keresztény hagyomány között, szembenézve a globalizáció és a teológiai sokszínűség kihívásaival egy pluralista világban. A 21. századi kereszténység a pluralizmus és a globalizáció kihívásával néz szembe egyetlen központ nélkül, amint azt a lagoszi, szöuli vagy párizsi hívők közötti nagyfokú sokszínűség is bizonyítja. A globális észak egyik fő kihívása a szekularizáció, ahol a történelmi egyházak a liberális álláspontok és a tanbeli megerősítés között vitatkoznak relevanciájuk megőrzése érdekében. Ezzel szemben a globális dél demográfiailag élénk, kulturálisan konzervatív és befolyásos, újraértelmezve a dogmákat. A technológia a közösségi hálózatokon keresztül összekapcsolta az egyházakat, de egyben széttöredezte a hatalmat is. Végül a környezeti igazságosság kulcsfontosságú kérdéssé vált, ami arra késztette a felekezeteket, hogy újraértelmezzék az egyház küldetését, és az magában foglalja a föld felelős gondozását is. A kereszténység jövője elkerülhetetlenül globális és sokszínű lesz. Lájkold, iratkozz fel és oszd meg, találkozunk legközelebb!